Sziasztok, ez lenne a 6. PHP tutorial videóm, és amint mondtam, elérkezett a while ciklus. Hát ez tulajdonképpen ugyanilyen, mint a for ciklus, vagyis hasonló. Adjunk egy kezdőértéket, most legyen 0. A while az egyébként, a while ciklus az azt jelenti, hogy amíg nem teljesül valami, addig csináld. Ezt majd feltételvizsgálatnál majd kicsit jobban megértitek talán, de nem tudom. Hoppá, bocsánat. While, amíg az $i változó kisebb nem lesz, mint 4. Addig csináld. Hoppá, bocsánat. És itten pontos veszőt teszünk, hanem szintén kassacsavet. Vagyis ilyen kapcsolatzárójelet. És akkor azt mondjuk neki, hogy írt ki nekünk a $i változót. És még úgy számolj, hogy minden számot kiírjál. És tulajdonképpen ennyi is lenne a while ciklus, és nézzük az eredményét. Nem lett itt túl jó. I++. Elnézést kérek, ezt nem zártam le, ezért még nem várta. Meg 0, 1, 2, 3. Akkor itt is megpróbálkozok az egyenlőséggel, mert mivel a for ciklusnál nem működött. Igen, és 0, 1, 2, 3, 4. Ez jól esett nekem most. Na tehát, ennyi lenne a while ciklus. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok!